Nem csak a szájból jöhet ez a szag, hanem az orrodból, a torkodból vagy a tüdődből is eredhet. Ha rájövünk arra, hogy honnan származik, az okára is könnyebben fényt deríthetünk. Ha az orrodból és a szádból kifújt levegő egyaránt kellemetlen szagú, akkor tudhatod, hogy a gond valószínűleg a torkodban vagy a tüdődben keresendő. Nézzük meg, hogy milyen okok lehetnek ezek. A tüdőd nagyon sok mindent elárul az egészségedről, ezt a rendőrök is tudják, ezért szokták onnan nézni az alkoholszintedet. Ugyanígy azt is elárulja, hogy milyen betegségeid vannak. Bizonyos betegségekhez tipikus szagok társulnak, ilyen például a dohos szag, ami májbetegségre utal. A rothadó hússzagú lehelet általában magának a tüdőnek a betegségére utal, például tüdőrákra. Ha valakinek cukorbetegsége van, akkor édes illatú a lehelete. Egyébként a vizeletük is édes. És igen, jól gondolod, ezt megkóstolták. Bármilyen undorítónak is hangzik, a 17-18. századi orvosok rendszeresen kóstolták a betegeknek a vizeletét. Visszatérve a rossz leheletre, létezik pisiszagú lehelet is, ami vesebetegségre utal. Ja, és ha nem ettél halat, és mégis halszagú a leheleted, akkor elképzelhető, hogy egy ritka betegségben szenvedsz, aminek a nevét igazából ki sem lehet mondani, de akinek ilyen betegsége van, az egész teste halszagú. Szerencsére ez nagyon ritka genetikai rendellenesség. Van egy speciális eset, amikor az orrból és a szájból egyszerre érezni a szagot, és mégsem a tüdődből származik. Ebben az esetben a bélben vagy a gyomorban keresendő a probléma oka. Lehet bélgyulladás, vagy akár savas reflux. Ha az említett tünetek közül bármit észrevettél magadon, kérlek fordulj orvoshoz. És most nézzük azt az esetet, amikor a szag közvetlenül a torkodból jön. Volt már olyan, hogy furcsa ízt éreztél a szádban, amikor be volt gyulladva a torkod? Az ízzel együtt általában szag is jár, amit baktériumok okoznak. Szerencsére ez el szokott múlni, amikor meggyógyulsz. De mi van akkor, hogyha akkor is érezni a szájszagot, amikor nincsen torokgyulladásod? Ezt okozhatják például a mandulakövek. Ezek a sárga részszemméretű kis golyócskák elhalt sejtekből, baktériumokból és nyálkából állnak, tulajdonképpen felgyűlnek a mandulák kismélyedéseiben. Úgy tudsz tőlük megszabadulni a legkönnyebben, hogyha sós vízzel gargalizálsz, de egyes esetekben orvosi segítségre is szükség lehet. Természetesen vannak más állapotok is, amik a torkodban rossz lehelethez vezethetnek, ilyen például a torokrák, de erre ne is gondoljunk. Nézzünk egy szerencsésebb helyzetet, amikor csak az orron át kilélegzett levegőnek van kellemetlen szaga. Ez orron belüli problémára utal, amit okozhat például a nem megfelelő tisztítás. Nem azt akarom mondani, hogy nem tudod, mi a papírzsebkendő, bár az az igazság, hogy senki sem tudta 1924-ig, de talán elfelejtett, hogy az orrodnak rejtett zugai is vannak, ahol a baktériumok boldogan élnek, és egy egyszerű orrfújás egyáltalán nem zavarja őket. Ezért ajánlom, hogy szerezz be egy jó orrsprét, amit a gyógyszertárban lehet kapni. Ez valóban nagyon fontos, és még a rossz lehelettől függetlenül is, különösen 6 év alatti gyerekeknél, mivel ők nem tudják rendesen kifújni az orrukat, még ha úgy is tűnik, hogy igen. Természetesen egy szimpla nátha, vagy bármilyen fertőzés, akár arcüreggyulladás is okozhat kellemetlen szagokat. Ilyen esetben keresd fel az orvost megfelelő kezelésért. És most beszéljünk arról az esetről, amikor a rossz lehelet tényleg a szájból jön, de a fogmosás mégsem oldja meg a problémát. Ennek az az oka, hogy a szag forrása gyakran a nyelven lévő fehér réteg, ami különféle okokból alakulhat ki, de a legegyszerűbb ok az, hogy a baktériumok és az ételmaradékok összegyűlnek rajta. Na, erre találták ki a nyelvkaparót, amit sok fogkefe hátulján is megtalálsz. A szag forrásának megállapításában segíthet, ha elvégzed ezt az egyszerű otthoni tesztet. Úgy kell csinálni, hogy óvatosan megkaparod a nyelved előső részét a tiszta körmöddel, aztán hagyod egy kicsit megszáradni, és megszagolod utána a körmöd. Aztán ugyanígy kapard meg a nyelved hátulsó részét, illetve a manduláidat is. Ha rá tudsz jönni, honnan származik a kellemetlen szag, akkor a valódi okát is könnyebben megtalálhatod. Ha tetszett ez a videó, kérlek dobj egy lájkot!